Nézd meg! Megfogod neki? Ja, fodrász nénihez elmegyünk majd. Igen. Mit csinál az apa? Mi érdekes dolgot csinál? Mit csinál? Nézd! Zoé! Mondd meg a magadét, panaszkodjál egy kicsit anyának. Hallottam, délután panaszkodtál. Panaszkodtál apának? Jújha! Apa megfájt őző. Kucsi. Hát mi az? Ott a szemüvegem. Igen. Jaj. Hát mit csinál? Hol van a szemüvegem? Megyünk fodrász nénihez? Anya téged is elvigyen? Igen, és levágassuk a hajadat? Nem vágatjuk le. Nem, csak anyáét, jó? Anyáét levágassuk? Ne legyen ilyen hosszú? De az a szemüvegem ám. Igen. És be is festi neki a fodrász néni. Igen. De ha megtéped, akkor kihullik az összes, aztán akkor anyának nem lesz haja. Hova húztad anya szemüvegét? Kukucs! Fölötte, most alatta. Jaj, de beterítetted a kicsi lány. Hát úgy beterített. Akár. Mit teszel ennyire? Mit teszel ennyire? No. Mandarint? Mandarint tettünk meg narancsot? Szereted? Igen? Hú, de fincsi, ugye? Jaj, de fincsi az a narancs. Nagyon fincsi. Igen. Na, hú, mekkorát aludtál? Kukucs! Mit csinálsz te? Mit csinálsz a szemüveggel? Ja, drága szemüveg volt az annó. Igen. Aha.